Hello, sziasztok! Nem tudom mennyire élő, mert így amikor élőzöm egy ilyen tüntetés helyszínéről, akkor általában beszokott kicsit tojni az internet, mert ugye nagy tömegben nehezen működik, de valamiért nagyon nem akar menni most. Remélem, hogy sikerül életet lehelni vele. Na hát, én már végeztem a mai nappal, vagy napra. Magyar Péter tüntetését meglátogattuk. Na, elképesztően izgalmas volt. Azért, hogy mondjam, volt itt akció rendesen. A mai tüntetésről 2 felvétel, vagy 2 videó készült. Az egyikben teljesen átlagos kérdéseket kérdezek Magyar Péter követőitől, vagy tüntetőitől. A másik videóban viszont Tisza-pártosnak álcázva magam, persze nyilvánvalóan egyértelműen nem, tehát levágható, hogy nem vagyok az. Kérdéseket teszek fel az itt lévőknek arra vonatkozóan, mit szólnak Magyar Péter különböző akcióihoz, olyanokhoz, hogy hogyan rakott fel 10 000 homokzsákot a gátra egymaga, és hasonló jellegű kérdések. Szóval, úgyhogy számítsatok, mondom, 2 videóra, viszont itt közben az utat figyelem, hogy jönnek-e. Hát voltak érdekes tüntetők, volt a szokásos, ugye a tök általános laza fiatalok, voltak a kicsit erőszakosabbak, úgyhogy mi van itt, látom, próbálom olvasni a kommenteket, meg közben figyelni, hogy hová lépek. Mik azok a fullos kocsik, hallod? Figyeld, olyan Tesla meg olyan Porsékat láttam, hogy azt hittem, hogy hanyat vágom magam azért. Mindegy, ez nyilván nem indikál semmit, lehet, hogy itt laknak, vagy a franc tudjátok, és nem akarok én semmire sem utalgatni. Csak önmagában az, hogy azért itt van anyag rendesen. A hangulat, hát figyelj, ugye a tüntetésről azt azért illik tudni, hogy ha a peremén vagy a tüntetésnek, akkor az viszonylag békésebbre szokott sikerülni, mert a tüntetésnek ugye mindig, mint egy rockkoncertnek a közepe a legvadabb, és a széle az meg olyan viszonylag békésebb. Na hát itt a széle is vad volt, nagyon durva amúgy. És az a vicces, hogy ugye jönnek ez senki nem nézi a jobboldali médiát, meg stb. Viszont még áruhában is felismertek, szóval hát nem tudtam elrejtőzni, maradjunk annyiban. Úgyhogy közben nézem, hogy ki jön itt mögöttem. Mi van még, mi az, amit még el tudok mondani? Találkoztam hírességekkel is, akiknek most a kilétét még egyelőre fedje homály. Aztán próbálom olvasni a kommenteket, minek mentél oda. Hát miért mentem oda? Sajnos ez ilyen szakmai a munkaköri leírásom, hogy ilyen helyekre járjak. Úgyhogy ezért aztán mondom, nehéz így úgy vlogolni, hogy már a lelkemet kitapostam, ha biztos legyalogoltam vagy 10 kilométert, hallod, míg körbejártuk ezt a kis területet. Ha az a kérdés, hogy hányan voltak, nem tudom megmondani, mert ugye ezt... Hello, szia! Lefényképezték azt, ahogy lefényképezem magamat, fantasztikus. Én mindig imádom ezt a logikát. Tehát levideózzák azt, ahogy videózom magamat. Oké. Szóval, hogyha az a kérdés, hogy hányan voltak, nem tudom megmondani, ezt meg egy drónfelvételből lehetne megállapítani. Hát figyelj, most lehetetlen megsatszolni, mert a peremén vagy, nem látsz be a közepébe. Voltak emberek nyilván azért, ahol ennyi autó áll, tehát itt látjátok azért akadnak emberek. Aztán mi volt még, ami érdekes? Találkoztam olyan tüntetőkkel, akik azzal célra jöttek, hogy megnyalják a fülemet, bármit is jelentsen ez számukra. Megtagadtam tőlük a gyönyör ezen forrását, úgy voltam vele, hogy nekem sincs rá szükségem, meg azért nekik se. Aztán mentünk tovább, de nyilván találkoztunk a klasszik zaklatókkal, akik így jöttek, és úristen, és akkor most nem tudom mi van most, akkor megtaláltak, és akkor most a Fidesz összes bűnét rám olvassák. És ami szintén érdekes, találkoztam a nagy sráccal, aki a Facebookon aktív, nézzétek meg a Facebook oldalát, nagyon menő videói vannak, és akkor itt egymást meginterjúoltuk. Közben pedig oda gyűltek körénk mondjuk ugye nem túl békés tüntetők, amikor meglátták az áruhámat, a Tisza-pártos matricát, amikor meglátták, akkor körém gyűltek, mindenki előkapta a kameráját, és akkor sikított, hogy Pesti srácok! Elképesztő volt, hihetetlen. Na, itt egy roller hever a fűben. Megtaláltuk kinek hívják el, segíts már, ha jól tudom, akkor ő a Gyurcsány Ferenc fogadott fiának számít, vagy valamilyen jelzőt használtak azt a srácot, aki ott kiment, aki minden tüntetésen ott van és folyamatosan provokál. Őt is megtaláltuk, akkor ki volt még, aki izgalmas. Így hirtelen nem is jut eszembe senki, pedig azért itt voltunk vagy 2 órán át, de már azért a jóból is megárta sok, ez meg ráadásul szar. Úgyhogy ennyi volt. Én elköszönök, hogyha még van valami kérdés, akkor azt most tegyétek fel. Komolyan mondom, leszakad a karom. Na nézzük. Várjál, nézem, igyekszem a kommenteket előszedni. De valamiért most nem írja. Na mindegy, ez van. Na most már látom. Noárot ott nem láttam, Noárt nem láttam.
azért fotóznak, mert tetszem nekik. Hát remélem nem. Sákányt meg fejszét. Nem értem, hogy miért kérdezik azt, hogy sákányt meg fejszét. Valaki más is kérdezte, hogy vittem-e baltát. Miért vinnék baltát? Munkaköri leírásom. Hát újságíróként úgy értem, hogy munkaköri leírásom, hogy ilyen helyekre is ki kell mennem néha. De én szeretek is ilyen helyekre. Itt vannak a legjobb anyagok. Most megnyalták a fülemet. Nem, de igyekeztek, igazán igyekeztek. Ott volt-e? Ott volt Zsuzsa, nem tudom, Ambrózi Józan, Ambrózi határozott, ami Ambrózi kezeli most a pesti srácok felületét, úgyhogy ő most teljes mértékben tökéletes állapotában van. Nem CIA, nem tudom, hogy CIA-ért azért sok minden megfordul ezen a tüntetésen. No, én 20 000-et raktam fel, nem tudom mit, próbálom itt kimazsolázni a kommentekből, hogy mire válaszoljak. Aztán itt most pörgetem egy pillanat, mert nem tudom mennyien vannak, sajnos nem tudom mennyien vannak. Lesz utcaembere videó, nyilván lesz, hát máskülönben ki se jöttem volna. És lesz még, hamarosan jön minek hívják? Hamarosan jön az okosabb vagy, mint egy egyetemista a következő része. Viszont most amúgy tök könnyű kérdéseket kaptak, most szerintem minden egyetemista okosabb volt, mint bárki. Tök jók voltak a kérdések, amik könnyűek. Úgyhogy hát akarnak, figyelj, most sokan vannak. Viszont mondom, azt nézem a tömegből, hogy ahhoz képest, hogy hányan vannak, a pereme a tüntetésnek vad. Tehát nem szokott a pereme ilyen vad lenni. Úgyhogy ennyi, mit mondjak még? Igen. Miért kérdezitek Ambrózit? Hát beszarás, hát természetesen Ambrózi jól van, köszöni szépen. Na, 398 néző, hát igen. Most ez van, már 411, ami azt illeti. Lesz belőle majd lesz, meg álló videó, meg shorts, meg minden. Mi van még? Letartott, hogy baltával buzdultak ki, aha, ezt nem tudtam. Mennyien vannak ott, lesz. Hát figyelj, ennyi volt, akkor elköszönök most. Befogom a mikrofont, jó, hogy mondjátok amúgy. Kesztyűben vagyok, mert lefagy a kezem. Az eltés videókról, igyekszem az eltés videókkal még azért vágni, meg lesz, mondom, ezt már régóta ígérem, van egy stílus őrjárat, nem, pacek, várjál, küllemkalauz videó, jó, valójában tudom a nevét, van egy küllemkalauz videó, ahol a Budapest legmenőbb pacekját kerestük, az még mindig nincs megvágva, mert egyszerűen rengeteg minden elvitte az energiáimat, és ugye én egyedül vágom a tartalmaimat. Úgyhogy ez van, tompán hallani, mert befogom a mikrofont, ezt most mondta itt a kolléga. Felteszem ide egy autó tetejére, amivel jöttünk, és akkor itt várjátok, már nem fogom tudni befogni. Na, mi van itt még, mit írtok? Kérdezzetek valamit, most még lehet, mert mindjárt megyek. Megrohamozták a közmédia épületét. Mi van még itt, ami... 90 éves nagymamát zaklattam-e már ma? Nem zaklattam 90 éves nagymamát. Gyereki fortlód, nem megyek oda, bocsi. Amúgy igen, vigyáztam magamra, meglepően hamar eszkalálódott a helyzet. Én tényleg nem számítottam erre, hogy ennyire berobban. Annak ellenére, hogy nem voltam durvább, mint máskor, pedig azért, hogy mondjam, én általában normális kérdéseket szoktam feltenni, csak amikor tényleg olyan, tehát már nem tudsz hová menni, amikor pusztán a pofára, tehát a felhergelt emberek pofára neked akarnak rontani, és mondom, nem volt, aki meg akart volna támadni, de hogyha nem lett volna kamera, akkor az egy teljesen másik kérdés. Alapvetően, amikor azt mondtam, hogy én már átálltam régen a Tiszához, ezekkel a birtokomban, és azt mondtam, hogy átálltam a Tiszához, hiszen ebben a pártban emberek csak úgy átállnak, hát ez miért olyan meglepő, akkor fel voltak háború. Itt már pedig nem átállt senki, meg nem hisznek nekem, mert én nem vagyok hiteles. Kérem, hogy Magyar Péter miért hiteles? Hát mert ő hiteles, és ő kiállt és mondja, hát én is itt állok, aztán mondom, hogy átálltam, hát miért nem hiszitek el? És hát nem hittek nekem, nem tudtam őket meggyőzni. Minden esetre nyilatkoztak, tök aranyosak voltak, a Népszava már odajött, a Népszava, figyelj, odajött felkérdezni, hogy mégis miért van rajtam Tiszás logó, meg vannak ilyen fotók, hogy rajtam ilyen van. És tök jó, most akkor botrányt akarnak csinálni abból, hogy troll videót készítettem. Gratulálok mindenkinek, aki úgy érzi, hogy ennek, hogy mondjam, van bármilyen relevanciája, vagy ezzel most bármit lelepleztek, gratulálok, tehát hogy egészen nevetséges. Na, megyünk, ennyi volt mára, aztán majd jön a teljes videó, ha élek és meg tudom vágni. Sziasztok!